Na sziasztok, fülök és lányok! Én Bétrubó vagyok, és amint láthatjátok, ezúttal a Call of Duty Ghost nevezett a játékot fogom kijátszani single playerbe, majd kiderül, hogy mennyire fog engem lekötni a dolog. Viszont srácok, miért nem multiplayer? Ugye tudhatjátok, hogy engem kifejezetten a multiplayer játékok érdekelnek a legjobban, viszont ez esetünkben most ez nem így lesz. Mivel még nem döntöttem el, hogy ezért pénzt adjak vagy sem, ezért először a single player kampányt fogom elkezdeni. Ez az időszak alatt megtudom, hogy alapvetően mennyire lett jól optimalizálva a játék, illetve mennyire lett jó, legalábbis a single player része. Az, hogy a multiplayer milyen lesz, az a szokásos, de hogy számomra megfelelő lesz-e, azt majd kiderül. Én csak akkor fogok érte pénzt kiadni, hogyha lehet vele versengeni, lehet vele versenyezni, lehet kupákra járni, lehet lanokra járni, rendezvényekre, és lehet vele ószomkodni. Amint láthatjátok, újdonság, jobb oldalt fölül a Fraps-nek az emblémája, itt odahúzom az egeret, ott van. Ezzel ti is eldönthetitek, hogy mennyire fut úgymond jól a játék, mennyire fut kellemesen a játék, mint ahogy mondtam. Ez idézőjelben egy ilyen teszt is, hogy mennyire fut. Csak az a baj, hogy ebben az esetben viszont az én gépem nem egy etalom. Tehát nem egy hétköznapi gépem van, ugye, mint azt, hogy tudjátok. Jó, most nem nagy képviségből fogom elmondani, de tényleg, mert nagyon sokan szidjátok a Ghostot, hogy mennyi ramot eszik, milyen gép kell neki, meg ilyenek. Ezért is gondoltam azt, hogy benne lesz az FPS értékem, mivel... És tényleg nem menőzésből fogom ezt most csinálni, mert még azt sem tudom, hogy mennyi FPS-em lesz, még el se kezdtem. Viszont legalább ezzel nektek is eldönthetitek, hogy mennyire fog jól futni a játék, vagy mennyire fog kevésbé jól futni a játék. Na úgyhogy én úgy vagyok vele, hogy kampány, itt van options, tessék nézzetek, full HD felbontás, full screen, minden anyavaja, színvaküzemmód ki van kapcsolva, és amint adhatjátok, mindent maxra húztam. Hoppá, ja nem, itt csak ez a max, akkor nem szóltam, szóval mindent, amit csak tudtam, maxra húztam, gyerekek, extra vagy high beállítás, illetve vagy be van kapcsolva, szóval minden, amit csak el lehet képzelni, ezt tudja, hogy lejjebb húzom, mert ez mindig szokott galibát okozni, ja, hogy ennyi az állítási lehetőség. Konzol megint nincsen, gamepad, ki játszan a gamepaddal, hallod? Na mindegy, nem baj. Okés, action. Oké. Contextual lean. Ez mi anyavaj akar lenni? Na nem baj, majd kiderül. Okés, minden okés. Na gyerekek, én bele is kezdek akkor egy new game-be. Oké, nem baj. Nem akarok itt nagyon bele gabajodni, hogy mi mennyi lesz. Egy regulárba belekezdek. Úgyhogy ez bőven elég lesz szerintem. Amúgy elnézést kérek, de az ilyeneket el fogom nyomni, mert valószínűleg a YouTube az kitörölné, tehát... Töltőcsik, az baromira megállt. Van egy olyan érzésem, hogy ez fejezetten azért, hogy nézd végig a videót, köcsög. Tűdő volt látványos, ez is hallod-e? Mint a tejszínhab lenne, hallod? Annyira hüllök, hogy kikapcsoltam, vagy nem kapcsoltam be a feliratot, mert csak egy-egy mondatot kapok el. Ja, most a Ghost alakulatnak a úgymond történetének a keletkezését magyarázta el, legalábbis amit én nagyjából értettem belőle.
You don't honestly believe that story's true. Yeah. Mindjárt bekapcsolom amúgy a feliratot, srácok. Come on, let's head back to the house. Jó, akkor menjünk vissza a házba. Menjünk a nagyapa, meg a bratyó vagy ki az. Jó van. Hát gyerekek, kövezzetek meg, de ez kurva szép. Na várja. Nem fogok én izé gyengébb difficultyt rakni. Nincsen game options. Videó van, audio. Ah, itt van. Na. Tremor there. Those things used to freak the hell out of you. Another one? There, we'll get a couple more of them before everything settles down. Wind's starting to pick up too. Gyerekek, ez szép! Én nem tudom, hogy ezt... Hú, azt a kemény nagyapát, hallod? Atya úristen! Követhetek meg, de ezt tudom, hogy le... Hop-hop, hop! Jó, menjünk, de melyik a mi házunk? Hoppá! Hoppá-hoppá! Hülye, ez egy láva, vagy mi ez? Logan vagyok! Hallod, Wolverine! Papa! Miért ilyenkor nagy kanyarba mész? Hú, de szarházatok van! Szent makrélalák! Jó van, bejöttem, na mi van már? Anyám, szent veserákja! Gyerekek, elnézést kérek, hogy ezért ezt nem nagyon tudom kommentálni, de... Ez mi volt? Hallod? Ez kirobbant a kráter, vagy robbantál, vagy mi volt ez? Oké. Akkor most megtudjuk, hogy ez mi volt. Mi van? Én nem tudtam, hogy az űrbe kötünk ki. Azt a nem nyúlját! Jézusom! Hú! Hol vagy? Elvesztettelek! Elvesztettelek, hol vagy? Halló, Brinko, Foxtrot! Houston! Elvesztettelek, hol vagy? Várjál, gondolom... Ah, jó. De kemény! De kemény! Wow! Ez kemény volt! Csak nehogy a nyolcadik utas kitörjön belőletek, srácok! Emergency, de kemény! Jó, hát adom a keze... Azt hittem már valami dugaj... Agyat fegyet! Agyat fegyet! Hallod, jövök! Hallod, bemegyek a végbeletbe! Hallod! Menjél már! Ez nagyon kemény! Hopp! Add a fegyet! Kill me my weapon! Lelőttem! Ugye neked nincsen bajod? Hallod, nekem a szememben te Ripley vagy! Úristen! Mi ez az űrfegyver? Úristen! Ó, lelövöm! Hoppá! Jaj, anyám! Fú, de szar a szerzim! Hoppá! Nem!
Hoppá! Úristen! Ez milyen? Oké. Okay. Jézus! Mindenki meghalt! Ne már! Ott egy nyáklap! Hova? Melyek utána, de oké, okay, már mehetünk. Nem tudok gyorsabban menni, bakker. Lehet, hogy finganom kéne. Miért nem ettem babot? Hoppá. Kódos játékhoz, kódos egér is dukál. Hoppá! Gondolom, az csapódott be! Nagyon él... úgy érzem! Az csapódott be! Hú! Haladjunk! Oké, okay, meneküljünk! Hoppá! Hó! Hó! Hú! Hú! Kifingott minket az űrhajó, hallod? Hoppá! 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 Ugye nem történt, hoppá, vigyázz a búrádra, mert nehogy betörjön a szélvédődbe, akkor nagyon nagy problémák lesznek. Ezt lehet, hogy nekem is így le kéne húzni, mert szerintem itt szétég a retinám. Kis köcsög, miért támadtál meg minket? Nem figyeltem. Megyek. Melyiket robbantottuk föl? Ja, hát amelyben voltunk. Azt hiszem ez itt egy elég durva konzol irányítás. Figyeld! 1 mm-re húzom arrébb az egeret. Egyszer csak így kidob. Na most már nem, de az előbb igen. Ripley had nagy. Na, toljuk. Gyerekek, ez nagyon kemény, jó? Meg fogunk halni. Ne! Oké, okay. Ez tuti? Ne! Ne! Nem volna, a harmadik részben újra klónozunk. És én meg az űrbe fogok itt maradni egész életem végéig. Ameddig el nem fogyad az oxigén. Elégünk, hallod? Ahogy bejutunk a földre. Elégünk. Jézusom! Oké. Okay. Hopp! Hasszám betört a tető. De ez nem biztos. Szegény tévé. Haladjunk. Úristen! Úr, hát azért csak nem csinálják akkora kárt egy roha... Jézus, Atya, Úr, Isten!
Az mi volt? Kicsit félrenyeltem, nem? Igen. Persze! Itt még jön egy autó, hallod? Oké. Okay. Ó, szia, fater! Jézusom! Aha, jó, akkor jól értem, hogy ő a bátyám vagy az öcsém. Azt a nem nyóját! Hát eddig ez engem megvett kilóra. Hát ez nem volt egy gyenge úgymond bevezető a játékba. Az hódziher. Ez hódziher, hogy ez nem volt gyenge. Ez úgy epic. Federation's rise to power had started years ago. When the great energy producing deserts were destroyed, the world powers that depended on them collapsed. And in their wake, the Federation began to rise. The Federation united all of South America under one banner and devoured everything in its path as it moved relentlessly to the north. Hát ezt mindig nem dolgoztam föl. The Federation stood on the doorstep of America, poised for the kill. They thought we were weak, crippled, prey, waiting to be taken. We fought hard. We fought well. We fought them to a bloody stalemate. And here. Elnézést kérek, nagyon szívesen végignézném ezeket, de ezeket inkább elnyomom, mert nem tudom, hogy a YouTube az mit fog csinálni. Ash, Logan. Copy. Yeah, we're here. Go ahead. Forts are coming in. Dallas got overrun last night. Command wants another sweep of the wall ASAP. Shit. Any survivors? Negative. Kutya! Jaj! Riley! De édes! És gyerekek, frankon élethűen mozog a kutya, hallod? Még a segge is rázódik. Ó, valaki gondolta volna, hogy ha cét megnyomom, akkor gólok. Na merre? Kutya, a nagy újítás, a kutya. Na nézz, oké. Okay. Wow. Gyerekek, azért ez nem csúnya! Azt kell, hogy mondjam, ez nem csúnya. Ez nem csúnya, tehát azért, gyerekek, nem tudom, hogy ez YouTube-on mennyire fog visszajönni, de az én kijelzőmön... Ho! Ho! Wow! Hé, ne menjél már a szarvasok után! Don't follow the deer! Aha! De durva! Jó, oké. Én találkozok a srácokkal. Azt a szent káposztás, makrélás, jó reggeltes citromfát! Hallod? Jó, akkor menjünk, tankoljunk. Ja, hát persze, hogy itt. De durva. Hoppá! Hoppá, hoppá! De durva. És itt hol tudok átmenni? Ja, hát persze, hogy a viharban, de persze. Hoppá! Ha! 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 Ha!
De azok a felünk vannak, jó van. Hoppá! Dugd ki az arcodat! Hoppá! Hol vannak? Hoppá! Tarkon ültem a haveromat, hallod? Azért nem kapok valamiféle izét? Minuszt. Riley. Tökéres. Nincsen valami olyan fegyver, amit én is szívesen használnék? Az a baj, hogy szerintem meg kell várnom még... Hoppá, én futok oda, mint a lónyál. Úristen, úristen. A szenzimet azt ne akarjátok megtudni, mert katasztrófa. Hoppá! Valamit jön. Az az igazság, hogy nem tudom, hogy ez videó alatt mennyire jön le, de baromira nem úgy mozog az egér, ahogy azt én szeretném. Tehát annyira konzolportnak érzem itt az egér részét, legalábbis itt a single playerbe. Az, hogy a multiba ez mennyire... Tehát például ez a fordítás, ez ilyen ne tudd meg, hogy ez miért volt ennyire durva. Hoppá! Tehát például most is odahúzott magától az egerem, hallod? Hát én érzem, hogy egy nagyon bénának tűnök így. Pedig nem, csak magától mozog az egér. Basztus, most is miért fordult magától? Na ez egy nagyon... Hoppá! Na ez egy nagyon zavaró pont. Basztus, hogy magától mozog a rohadt egér. Riley, meg ne halljál, mert nyakon szúrlak. Hoppá! Ettől nem haltatok meg, hogy ott egy nyakatokba dobtam a gránátot? Az szép. Riley, meg ne halljál, mert itt azonnal izé lesz. Fogkő kivétel. Heppá. Anyám. Mennyi grátom van még? Figyelj! Menjetek jobbra! Menjetek balra! Figyeld! Hoppá! Hé! Na, mi van? Ó, Jézusom, hogy mozog az egér! Ez nagyon katasztrofálisan rossz! Feltételezem, hogy erre kell menni, mert ez nyitva van. Ho! Kitugatsz? Ki van még ott? Ki van még ott, Riley? Ahó. Kit látok, kutya? Szerintetek? Na, kit látsz? Hoppá! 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 Jó van, akkor felállunk. Logan, use a guided missile
Hol van? Hopp. Na itt van. Ez kellett ide. Hol vagy? Naha, jó van majd, hogyha egy kicsit közelebb jössz. Aha, azt a luftot turbo, töröd le egyes. Hű. Hoppá, ja, tárazni is kéne néha. Hopp! Hopp, hopp, jaj! Nem baj, én azért adok neked még egyet. Hoppá! Jó, fedezem én a segedet, de most akkor ezt kell fedeznem, vagy emezt? Jó lenne eldönteni, mi? Elhagy a kocsiba? Jó van. Kutyú! Jó, hogy itt 3 centire tűnünk, itt rendes izé volt, hadsereg, hallod? És ezek miért nem jöttek helpelni, hallod? Mi itt harcoltunk izével, atomtenger alatt járóval, meg légdeszkával, mindennel. Jó kutyús! Ah, kávét hoztak, hallod a srácok? Ez a kutya az rettentő okos fél, rögtön megérti, mi van. Figyeld! Hogy szimatol? Jó, találj meg az öreg embert, oké! Okay. Mekkora egy paraszt? Nem azt mondja, hogy idős, vagy valami, vagy a nagykapitányt, vagy a... admirális, generális szultánt, vagy valakit, nem. A öreg. Csá, öreg. Ja, szia, fata. Fata? Fater. I heard about the attack. You boys okay? Always. Walk with me. Oké, okay, én megyek veled, én is követhetlek. Mondd azt, hogy szabad. Dad, they're executing civilians. I know. Their recon teams round up scavengers, drifters, hoping to find a way into the city. It's how they took Dallas practically overnight. So how can we help? Dad. De szép. Ez nagyon szép, hallod? The ones I can trust. Hey, look. Whatever it is, Logan and I are ready. You two are going to no man's land. Wait, for real? We've been on the defensive for far too long. Ah, fater, most osztod be minket. Sending you outside the wall. Ilyen kiküld minket a izé arci tére. Na hova megyünk? Oké. Oké, oké. We call it no man's land. Span of destruction between LA and San Diego created when Odin was turned against us. The beaches. Ha menjünk ki harcolni a fal túloldalára. Menjünk fájtolni a való életbe. Az idézőjelbe rakott való életbe. It's too dangerous. Too unpredictable. If he was sending us out there, it must have been important to him. Still, I couldn't help but think this was another one of his tests. A lesson he was trying to teach us. Szó szerint elnyomom el... Ja, nem is kell elnyomnom, hallod magától, itt volt vége az egésznek. Okay, looks like
vagyok! Én vagyok Rex. Leharaphatom a torkát! Oké, okay, csinálom! Hoppá! Ez kemény. Megint ilyen meg nem a határozhatatlan epic. Tehát ez a... Tehát... Hegy tövébe a ház, ami szét van dőlve, közben meg már 7 milliárd éves dzsungel, mint hogyha egy Alien vs. Predator filmet néznék, hallod? Jézusom, mi van itt? Wow! Wow! De durva! Na jó van, srácok! Ez a videó eddig tartott. Akit érdekel, az vásárolja meg, vagy szerezze meg, vagy kérje kölcsön az ismerőjétől, mint ahogy ismerőseitől, mint például, hogy én is csináltam. Viszont, srácok! Hopp! Wow! Dőletorony! Menő! Wow! Viszont... A multiplayert majd ki szeretném próbálni, de arra még sajnos jogosultságot nem nagyon kaptam, viszont a későbbiek folyamán ki fogom próbálni itt veletek a multiplayert, ugye a több játékos módot, amit én a legjobban szeretek, és majd véleményt alkotok akkor teljes mértékben a játékról, viszont így most előben epikus pillanatok vannak benne nagyon durván, de ez ugyanúgy egy lineáris valami, mint ami előtte volt. Ott egy ellenfél, lőd le! Oké, okay, kinyírtál ötöt ebbe a teremből, mehetsz tovább. Legalábbis eddig ilyen volt. Igaz, nem játszottam sokat a játékkal, ez csak az én egyéni véleményem miatt, még bármelyik kot van meg utána. A multiplayer játék után majd eldöntöm, hogy számomra ez megéri-e azt a pénzt, amit kérnek érte. Egyelőre a single player nem rossz, nem rossz. Tehát nagyon epic volt az eleje, de tényleg iszonyatosan epic. Valószínűleg a vége felé is ilyenek lesznek, de... Én azt nem szeretném nektek lelőni a poént, úgyhogy próbáljátok ki ti is, mert mondom, ez pont egy olyan játék, amit játszani kell, mivel ez pont arról szól, hogy minél nagyobb, epikebb dolgok történjenek. És ez az, amit én pont nem fogok, mert engem csak a multiplayer része érdekel a játéknak főként. Viszont optimalizáltság terén, ugye írtam, vagy hát mondtam, hogy jobb oldalt föl az FPS, látjátok, majd remélem, hogy látszani fog a videóban is, egy i7-4770K-val gyári óra jelen 8 giga RAM-mal, meg egy GTX 770 MSI Lightning Edition-nel van ennyi FPS-en fullon. Azért ez nem olyan sok FPS, viszont a multiplayerben valószínűleg azért több FPS lesz, mert ugye ott kevesebb a scriptelt jelenet, meg hát nem ekkora porfelhő van előttem, meg ilyenek, szóval azért valószínűleg ott több FPS lesz az embernek, tehát az ott valószínűleg pörgősebb lesz. Az irányítás, hát srácok, ez nagyon durván joypadra lett írva, de tényleg, tehát egyszerűen érzem, hogy húzom az emberre, és így magától begyorsul az egér. Ez egy nagyon-nagyon bosszantó dolog, ezt remélem a multiplayerbe a PC-s verziónál elhanyagolják, de hát ez majd kiderül, hogy pontosan hogy lesz. Egyelőre tetszik a játék, jóféle fajta, de majd a multiplayer után mondok róla egy teljes végszót, hogy ez most akkor milyen is lett, illetve az én meglátásomat a Battlefield 4-jel kapcsolatban, hogy ez győz, vagy a Battlefield 4 győz. Bár ugye a Battlefield 4-jel kapcsolatosan vannak előszavaim, na hát előítélteim, hogy ugye az mennyivel másabb, meg több mindent rakott le az asztalra, mint ez, de ettől függetlenül csak a multiplayert fogom nézni. Igaz, két külön kategória játék, de ettől függetlenül majd én egy videó keretén belül el fogom ezt magyarázni. Na, ez volt a Call of Duty Ghost single player első, mennyi? Durván fél órája, remélem tetszett a videó, és elnézést kérek, hogyha valami ökösséget mondtam, ami éppen nem odaillett, de én úgy érem, hogy ami a szívemen, az a számon, és én kimondom. Én Turbo voltam, értékeljetek a videót, ha tetszett, akkor lájkoljátok, ha nem tetszett, akkor diszlájkoljátok, kommenteljetek, és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!